Sziasztok srácok, én Peti vagyok a BroGuiderből, és itt vagyunk egy újabb guide videóban. Ma Lion szeretném nektek bemutatni. Egy support karakter, aki... Egy support karakter, aki meglehetősen erős a crowd control képességeivel, a mana szívásával, és a rettentően erős ultiával, ami magic. Magic damage. Úgyhogy lássunk is neki. Yes. Szokásos tango, ring of protection és magic stick kezdésnek. És egy iron branch, mert miért ne. Akkor első itemnek veszünk egy tranquil boots-ot. The battle begins. Mivel a manát meg tudja oldani magának Lion, ezért már csak a HP-ra kell gondolnia, ami meglehetősen kevés, 540. I'll take that. Talán most a legalább. Igen, a Weaver-rel együtt mivel most feladnak csak a HP-sok. Úgyhogy, ja, a tranquil boots meg ugye mozgási sebességet, HP-regent, mindent. Tehát én nagyon szeretem azt az itemet, még sokszor el fogom mondani valószínűleg. No, kezdjünk is bele. Juggernaut ellen vagyunk. Remélhetőleg nem lesz itt egy nekrokosz, mert szívás lesz. Tehát ahogy mondtam, legyen egy support karakter. Játék elején inkább segíteni kell a carry-nek farmolni. Vagy pedig haraszolgatni az enemit. Why not? Na, egy sládár is van. Tehát amit említettem, a második egy hex. Harmadik egy úgynevezett mana drain, ami másodpercenként szível manát egy ellenséges egységtől, akinek van manája természetesen. Fenntartott képesség. Az ultia pedig egy nagyon erős sebzés, mint mondtam, az egyik legerősebb. Ultia a játékban, mármint úgy értve, hogy a legerősebb, hogy az egy célponton végrehajtott sebzés mennyiséget nézve, ez a egyik legerősebb ulti. Ahogy én szoktam buildelni egyébként a Lion-t, az főleg először a stunt akarom kimaxolni mindig inkább, utána a mana drain, aztán a hexet, aztán pedig ugye az ult nyilván aztán lehet olyan gyorsan maxolni. És az úgy viszonylag elég erős. Sokat sebez, rövid időnként viszont nem kell stunolni, és vissza is tudom tölteni a manát. Your middle tower is under attack. Én ezt a kérdét szoktam alkalmazni. To hell and back. Itemeknél úgy igazából ugye tranquil boots, de itt vannak a játék végén ajánlott itemekként a Dörlens Blink, mind a kettő hasznos. A Blink az főként, én szoktam másodiknak itemnek megvenni ugye a cipő után, elsőnek vagy másodiknak a cipő után, ez a leghasznos. Kérünk a Lord Juryért. Szerintem szokásosan megyek majd Aghanim Scepterre, esetleg EU Scepter-t vehetek, hogy ki tudjam védeni a Juggernaut ultit, mert az viszont nekem... Why not? Mert a 0-4 az állás az ő javukra. Remélhetőleg ki tudunk valamit hozni belőle. Remélhetőleg. Dire structures are fortified. Yes. Yes. Why not? Megint ott van a kis köcsög. Ott is becsúszkál. Why not? Ez a messze lencsége.
battle rages. Bottom tower is under attack. Oh hell yes. Az így nem lesz jó. Your bottom tower is under attack. Talk to it. Where's the fight? That should help. Your bottom tower is under attack. Yes. Oh my god, yeah. Hát a mana drain-t fejlesztem szerintem ötösen. Nem a Golden az őr spike-ot, mert jelentettem egyet a helyzre, és ezt még nem akartam. Nagyon. Gyerünk! Engedjetek oda! Nem. Nincsen mit szükség hozzá, de nem szükség. Basszus, 9. perc, még nincs perc. Ugye meg, ezt belopok pár lesztetek, mert... Nem... Basszus meg, hát... Két carry ellen lesztetek, basszus. Na, megvan a tranquilóz gyerekek, csak 9 perc volt el, nem sok idő. The enemy's top tower has fallen. Yes, I've been eyeing it just now. Green Cianzik, that I'm not sure. Hát igen, enemies van akkor ugye a Green Slada, Juggernaut, Mirana és Nexus. Hát ha ők nem darálnak le minket, akkor én beszarok. Bár az állás alapján még darál. Még folyamatban van a darál. A dara. I go like the devil. Veszek egy Windlace-t is. Windlace, ez a movement speed. Teljesen jó. Gyorsan kell futni. Igazából Blinket azért kell lejönnek venni, mert egy gyors kombót is le lehet vele nyomni. Például úgy, hogy Blink, Earth Spike, Mana Drain, Hex és ulti. És a Hex alatt megadod az esélyt a csapattársaidnak, hogy jöjjenek segíteni, mikor ugyan retardálni. Oh, hell yes. Adod nekik az esélyt. Még egyet értünk. Verily. Menjünk oldalról, szerintem vagy nem. Why not? Vagy. Az a baj, hogy nagyon le tudnak darálni. Az ultim nélkül, mert ultival én is tudom őket darálni. Onward. Yes. Maradok még egy kicsit, hogy legyen. Kicsit basztatjuk őket. Yes. Egyébként Lion a kezdő játékosoknak ajánlott support, akik ki szeretnék próbálni a support létet. Tudom, hogy nem vagyok valami nagy support, meg is látszik a Warlock számára. De igyekszem. Egyébként mint minden mobába supportolni a legnehezebb. Where's the fight? Killing spree. Oh hell yes. Killing spree on my purpose. We see you. Forward. So many. Prowling. The enemy's middle tower has fallen. Regeneration. Well, well, has to push back. Okay, no, my near new skin. Then I'll come back. Land. Your bottom tower is under attack. Magic Wandot upgrade-eljük, ugye, és szerintem megyek is rögtön a Pinkre, mert igaz nincs farmom, de... Your bottom tower is under attack. És nincs manához. Where's the fight? Ilyenkor jó a menekülőt.
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Elmenekültünk. Legalábbis megmenekültünk. Szép, gyönyörű. Megcsináltuk. Ezt a kis leosztuk. Még nincs minden veszve. Nos, előbb láthattátok az ultit Miranán. Hát igen, egy instakillnek mondható a alacsony HP-jú ellenfelekem. Viszont ezért fizetnünk kell ezért az instant pénzforrásért cserébe, méghozzá egy hatalmas CD-vel. Yes. Hát benne van a top 5 leghosszabb CD-be. 161-es szinten, 100 másodikon és 43-on, viszont ez még Aghanim szektorral így is javítható 20 másodpercenkénti ulti használatra. Körülbelül 1100 sebzés akkor már, és területre nyomható. Tehát eléggé nagy segítség kezdő játékosoknak, szerintem ajánlott, próbálják ki. Mert viszonylag fidelni se fogsz nagyon, mert illed az tuti lesz szerintem egy ilyen ultival. És ja, én minden esetre ajánlom kezdőhősöknek, mert viszonylag egyszerű irányítani, tehát a crowd kontrolljai anyát Ez viszont már rendes teamfightnak hívható volt, tehát szerintem ezt is megnyertük. Viszonylag én haltam bele csak. Azért az nem túl sok. Your middle tower is under attack. This time, megyek vardolok egy kicsit még, még egy erőnek nem lesz elég az a egy vard. Rubik, te nehogy vegyél már valami support itemet, nehogy segítsél. A golden thread. Valamiért az érzésem van, hogy van már itt. Valahogyan láttam. Regeneration! Viszont ulting megint van. Tehát esetleg ha egy összegyűl egy Stark, egy Troll, meg egy Weaver itt összegyűlik nekem, akkor le is beleszhetnénk őket. Igen, Necroposznak viszonylag most már nagy fentőrje vagyok, mivel van egy olyan képessége, hogy magát sebezhetetlenné teszi a fizikai sebzésre. Viszont a mágikus sebzés nagyon jó rajta. Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified. Pár százalékkal. Your middle tower has fallen. 25 talán. Nem vagyok tisztában vele, nem nekrobosztam. Ez már elég régóta ugye. The enemy's bottom tower is nem divardoltak. Your middle tower is under attack. Why not? Mirano mennyi? Meg tudnám tenni. Invisibility. Öljed, öljed. Oh hell yes. Erre nem szám. Your middle tower is under attack. És Mirana ulti. Dire structures are fortified. To the Black Sea. Oh. Jaj, ne! Hát láttam, hogy jön a nyilvassz. Where's the fight? Nowhere. A
rohadjál. Elszívom a manáját, szóval. Igaz, meg rohadjátok meg a sivéreket is. Mondjuk még ezt ládára így se tudok megvenni, szerencsére ott volt a Rub. A Rubik. Yes. Remélem most nem fut rám egy Clint of Spiral-ből. Oh yes. Viszonylag ezt a meccseket. Ezt a meccset viszonylag a stunoknak köszönhetjük. Éjjben, el is basztam 400 aranyat csak ezekre a hülyeségek. Micsoda support élet. To hell and back. Talán kéne inkább. Ide megvardolt egyet a Mirana. Oh hell yes. Jönnek már ők is. Yes. Gyorsan, hogy hozzatok egy szentri vardot, aztán kinyírom itt a vardot. Oh yes. Yes. Slarknak vigyázni kéne. Wicked shit. You took a bait. Még viszonylag rendben van a srác. Jó, elfele nekünk. Crawling. Slark, hogy ne tudna elmenekülni. Yes. Feel the overkill volt a Clint-szem. Azért nyomtam rá az ultit, azt hittem még elmenekül. Your top tower is under attack. To hell and back. Fizetődik ki bele. Your top tower is under attack. Why not? I'm under attack! Your top tower is under attack. Yes. Sorry, Ruby. More of the hand hate. Oh yes. Your top tower is under attack. Mindjárt lesz Ruby. Yes. Fél perc viszonylag. Where's the fight? Your bottom tower is under attack. Punched your ticket. I go like a baby. I sound. Ah, bosszus, miért nem van. Your shaman has fallen to a rage. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. I've still got my pride. Olyan mondom, ezeket a Mirana nyilakat azt hiszed ízbe kikerülöd, az közben mégse. Crawling. Eltaláltak rá, még nem is beszéltem, én úgy szoktam egyes szinten a mínusz 30 másodperc újraéledési időre szoktam rakni. Méghozzá azért, mert főleg ilyen helyzetekbe rakok rá. Hát plusz 60 sebzésre most nem is raknék, nem vagyok egy carry lion, amit nem is
kurzusom, hogy kéne bírni egy right-click-es lion. Minden nem is ez a lényeg. Második talenten jól hangzik az a plusz-minusz van Earth Spike sebzés, viszont ha belegondoltok, hogy mennyire nincs farmja egy supportnak, ezért én a plusz 90 arany percet szoktam választani. Méghozzá azért, mert nincs farmom. Tehát ennyi. Tehát, ha belegondolsz, akkor jó az a plusz 80 sebzés, de most mire mész vele? Úgyis van 1-2-3 carrying. Oh, hell yes! Szóval még egy Borderlands-hez, nem. Egy EU Scepter. Végül is egy EU Sceptert fogok most venni szerintem. Ez el lett tolva a talagot is nagyon hosszú. Egész szépen visszahoztuk ugye 0 valamennyiről 20-21-re. Mindig van egy jó pép carry, mindig ez van. Mármint ha belegondolunk, akkor a Stark mindig is PvP volt, a Weavert meg Trollvárról igazából mindig OP, főleg ha van egy égszakotó. Prince egyébként eléggé tud counterölni, ha vesz egy orkidot, mert egyetlen egy passzív képességem sincs, és kevés a hátom. És ja, hát úgy konkrétan is képesek ezt, és vett is a Szárdának meg nincs blinkje jól. Még hát már 30. perce van. 30. perce nincsen neki. To hell and back. Money changes hands. Forward. Verily. Sokat pauzoltunk. Your top tower is under attack. Amúgy ez a videóban nem fog látszani, de már Oh hell yes. Várunk arra a Slark-ra. Okay. This way. Okay. Visszatért. Why not? A Slark visszatért, emberek, örömhír. Örömhír járja át a játékot. I go like the devil. És halljuk meg, amire már. Hát is boldog, hát meg megfosodtak. Mi volt annak? Butterfly-ja vagy mi? Here's all you need. Kicsit belejön, nem én. Verily. Azt a tegyesed. Weavering solo kill-ketésbe kezd kill-el. To hell and back! Hármas talán kényi, hármas talán kényi, 26% talán csak a tetszett. Még nem elég OP az ülőség.
hundred. Szegények már kérik. The enemy's middle tower has fallen. Nos, the enemy's middle tower has fallen. Sajnos ő nem tudott elmenekülni, én meg segíteni nem. Se tépén, meg sem ennél. Megvesszük azt is. Szólnak, hogy megint immortality-e van. Nagyon helyes. Akkor személy szerint pusoljuk. To hell and back. Közel a kerülnéhez, akkor hát ha nem fókuszál ki a klincs. Juggernautra ráférne már egy olyan. Ó, hogy blinket vett a kedves Juggernaut. Yes. Megértük. Viszont akkor kusoljunk már. Why not? Mert, ja, hamarosan véget is tudunk már vetni a játéknak. The enemy's bottom tower has fallen. Radiant's courage has been killed. Egyébként csak megcsúlom, hogy lejött is tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, köszönjük, hogy megnéztétek a videót, sziasztok!